Üdvözlöm Önöket, ez a Komplementár, a Líceum TV portré műsora. Mai műsorunk vendége dr. Vince Angéla. Dr. Vince Angéla családjával él Miskolcon, jogász végzettsége van és hobbija a fotózás. De lássuk kicsit is ő valójában. 18 éves koromban, mikor a pályaválasztás előtt álltam, adott volt, hogy a Miskolci Egyetemen fogok tovább tanulni. Ott egy hölgy számára két irány lehet, vagy a gazdaságtudományi, vagy a jogtudományi, úgyhogy tekintettel arra, hogy a mesterem is jogászként végzett és praktizált, ezért úgy döntöttem, hogy én is ezt a pályát választom, hiszen az ő irányítása mellett biztos jövő várt arra, hogy valóban munkahelyem is lesz, miután befejezem az egyetemet, és így is lett. Tehát miután elvégeztem a jogi kart, a Mészáros ügyvédirodában helyezkedtem el. Hát a munka nagyon összetett. Egy jogi munka az igen nehéz, magát az egyetemet elvégezni is nehéz, ezért nyilván ez az élet más területén és így a szakmámban is meghozta annak a sikerét, hogy szorgosan, kitartóan, nagy tisztelettel dolgoztam mindig, és hát igazság szerint az ügyvédi tevékenységet, ha az ember a legjobb tudása szerint csinálja, és akkor is sokszor elégedetlenek az ügyfelek, hiszen ritkán valósul meg a mai jogszolgáltatás mellett, hogy mindenki megtalálja az igazát, ezért nehéz eredményesen dolgozni. Nem olyan, mint egy fitness szolgáltatás, ahol az ember elmegy egy kellemes hétvégét eltölteni, és felüdülten tér haza, és meg van elégedve a szolgáltatással. A jogi szolgáltatás ennél sokkal nehezebb. Az ügyvéd szakma az 100%-os embert kíván. Most, ha valaki ezt nem hivatalnokszerűen csinálja, hogy bemegy reggel a munkába 8-kor és 4-kor leteszi a lantot és hazamegy gyereket nevelni, hanem valóban 100%-ban oda teszi magát és az ügyfelekért dolgozik, akkor szinte kizárt, hogy emellett az embernek olyan magánélete legyen, amire az átlagember úgy gondol, hogy ez egy kiegyensúlyozott magánélet. Leginkább a munka az embernek az idejét elejétől végéig a napjának leköti. Nagyon embert próbáló a tevékenység, hogyha az ember lelkiismeretesen csinálja. Akkor, amikor a jogi szakmát elkezdtem, igazán nem is volt tudatos, hanem inkább csak a helyzet hozta, hogy ebbe az irányba alakult az életem, amit soha nem bántam meg. Tehát ezt szeretném kihangsúlyozni, hogy ugyan felnőtt fejjel már 33 évesen döntöttem úgy 10 év aktív ügyvédi tevékenység praktizálás után, hogy ez nem az én utam, de mindazonáltal fontos hangsúlyozni, hogy egyáltalán nem bántam meg sem az egyetemen eltöltött éveket, sem az ügyvédirodában eltöltött éveket, hiszen nagyon nagy élettapasztalattal segítettek, és mindaz, amit megtapasztaltam az életből az ügyvédi tevékenység során, segített azzá válnom többek között, aki ma vagyok. És nyilván szükséges volt az is, hogy megtapasztaljam, milyen a jogrendszerünk, milyen az igazságszolgáltatásunk, milyen a gazdasági élet, milyen a társadalmi berendezkedés az országban, milyenek az emberek. Hát a fotózás, mint tevékenység akkor kezdett igazán kibontakozni az életemben, mikor a ügyvédkedést abba hagytam, és rengeteg szabadidővel rendelkezek, mióta nem tevékenykedek a jogi területen. Éppen ez volt az egyik célja annak, hogy megváltoztattam az életmódomat, és a jogi szakmát mellőzve egyéb tevékenységek kerültek előtérbe az életemben. Hobbiként régóta, gyerekkorom óta kedvelt tevékenységeim egyike volt a fotózás, és mióta időm is van rá, utazok, fotózok, új kapcsolatokat teremtek, nagyon sok karaterendezvényen veszek részt, nemzetközi rendezvényeken, és ezek kielégítik az igényemet.
Kislánykoromban nem is voltam már olyan kislány, általános iskolás 8. osztályos voltam, akkor már 14. életévemet töltöttem be. És hát egy duci kislány voltam, és nagyon hiányzott valami mozgás, és mindig is fiús habitussal voltam megáldva, 2 bátyám van, és fiús nevelést is kaptam, úgyhogy vonzott a harcművészet lehetősége, és teljesen tudatlanul az első plakátra, amit megláttam, elmentem és beiratkoztam, és azóta sokszor hálát adtam már a sorsnak érte, hogy nagyon jó helyre iratkoztam be. Mészáros János mesternél kezdtem el sitoriú karatét gyakorolni, és 14 évesen úgy csöppentem bele abba a világba, hogy semmit nem tudtam róla, mi ez a karate. Hát amikor én beléptem a karate terembe, az egy varázslatos misztikum volt számomra, és semmit nem értettem, és semmit nem tudtam, és azt se tudtam, hol van kezem, lábam. Én azt hiszem, hogy kijelenthetem most már így egy negyed évszázados távlat után, hogy én egy ügyetlen, esetlen ember voltam, csetlettem, botlottam a teremben, de a szorgalmam és a kitartásom hozta meg az eredményt. Nagyon jó szívvel jártam edzésre, és megmutatta nekem azt az élet, hogy a fizikai nehézségeim ellenére, már célzok arra, hogy mindig egy túlsúlyos ember voltam, de ezek ellenére ki tudtam teljesedni a karatéban. 16-20 éves korom között aktív versenyzőként szerepeltem, főleg hazai, országos, illetve egy pár nemzetközi eseményen is sikerrel, úgyhogy fiatal koromban egy ilyen ifi kadett korosztályban egy sikeres versenyzői múltat is tudok magam mögött. Több olyan nemzetközi versenyen voltam, ahol nagy volt a tét, és ahol ez a megfelelési kényszer és ez a elvárt teljesítmény, amit hoznom kellett, befolyásolt, de talán az volt a legnehezebb, amikor itt a saját rendezésű világkupánkon, a Miskolci világkupán kellett megmutatnom, mint házi rendező egyesületnek azt, hogy nemzetközi mezőnyben megállom a helyemet. Ez a 92-es Miskolci világkupa volt, ahol sikerült a döntőbe kerülnöm formagyakorlatban. A versenyzést már régen abba hagytam, mert most a saját tanítványaim versenyeznek, és edzőként próbálom ezt a tevékenységet folytatni. Azt gondolom, ezt is sikeresen, de itt a sikeremnek a mérföldköve nem az, hogy hány érmei vannak a tanítványaimnak, hanem az, hogy egyre többen vannak, akik karatéznak, és egyre több embernek meg tudom mutatni, és ők meg tudják tapasztalni azt, hogy valóban nagyon jó hatása van a karate gyakorlásának, és most már a tanítványaikon is látom azt, amit én annak idején megéltem fiatal koromban, hogy ők ugyanúgy átélik ennek az örömét, és remélem, hogy őket is megsegíti egy olyan úton járni, amivel eredményesebb lesz az ő életük, és boldogabb és teljesebb. Én mindenféleképpen az aktív mozgás híve vagyok, hiszen komoly szellemi munkát végezve tudom azt, hogy egy nagyon jó kikapcsolódási lehetőség, egy nagyon jó feltöltődési lehetőség. Itt elsősorban, amikor edzést tartok, az a célom, hogy azok az emberek, akik bejönnek ide az edzőterembe egy héten 2-1 órára, ami lássuk be nem sok, akkor kapjanak valamit. Kapjanak valamit itt az edzőterembe, a karate által, én tőlem, ami nekik jelent valamit, amivel többé válnak, ami miatt szeretnek idejönni, és ami miatt visszajönnek. Úgyhogy ez az a tartalom, ami megtölt ezt az edzőtermet, és ez az a munka, amit úgy próbálok végezni napról napra, hogy valóban értéke legyen. Rengeteg ember van, aki teszi a dolgát, nap-nap után dolgozik, és egy olyan világban élünk sajnos, az emberek stresszesek, ami rámegy az egészségükre, gyomorbetegség, fejfájás, szívprobléma, keringési zavarok, hadd ne soroljam. Tehát már önmagában a mindennapos élet stressze is befolyásolja rossz irányba az emberek egészségét, és ezen próbálna segíteni, és egy nagyon jó lehetőséget nyújt rá, hogy segítsen már megelőzés szintjén a sportolás,
kifejezetten a karate, úgyhogy mindenkit bátorítok abban, hogy csinálja napi rendszerességgel, ha nem is lehet, de hetente 2-3 alkalommal 1 órát, azt gondolom minden embernek szánnia kell önmagára, a saját boldogsága és saját egészsége érdekében. Köszönöm, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!